hagyományos géptermekben az informatikai berendezéseket klímák hűtik. Ezek kültéri és beltéri egységekből épülnek föl, működésük közben maguk is jelentős mennyiségű villamos energiát fogyasztanak. A hideg téli időszakban gyakran külön fűtésigény is van, amikhez kiegészítő villamos radiátorok használhatóak. Az átszellőztetés során a külső hűvös levegőt átáramoltatjuk a géptermen és elvonjuk a keletkezett hőt. A meleg levegőt ismét a szabadba továbbítjuk. Az optimális működést, az átkapcsolásokat és a felügyeletet a Rubin-Cool vezérlő szoftvere biztosítja. A nyári klímás üzemmódot és a téli radiátoros fűtést hatékonyan egészíti ki a meglévő klíma beltéri egységek légkeverő üzemmódja és a villamos fűtésnél jobb hatásfokú hőszivattyús klímaüzem. A Rubin-Cool hűtésvezérlő rendszer integrálja a meglévő klímaberendezések vezérlését az energiatakarékos frisslevegős átszellőztető technikával. Ez az üzemmód az év 80%-ában működik, belső légkeveréssel kiegészülve jelentős energiamegtakarítást eredményez.